Fogadjunk, hogy amikor reggel felébredtél és leverted az órát a helyéről, még nem gondoltál arra, hogy elgyere Garábra egy méregtejtő programra. Ne is gondolj rá, verd ki a fejedből, mert szerintem is rendben van az, hogy a magyar férfiak kb. 60 éves korban bedobják a tőrködöt. És dobjuk el ezt a vérötletet is, amit a sok egészségmókus próbál nekünk elmagyarázni, hogy élhetnénk akár 100 évig is. Hogy mi a teendő? Folytatni eddig jól bevált egészségromboló életmódodat és az Isten szerelmére. Meg ne nézd a következő videót, amelyen bemutatom a másik verziót. Ugye? Ki akarna akár már 100 évig élni? Ki akarna már? Benni, te akarsz 100 évig élni? Ugye nem? Na hát, akkor folytassuk ezt a régi típusú életmódunkat. Megérkeztem Garábra, a Narkonon új életközpontba. Gyertek be! Mutatom az utat! A sebbel lobbal megérkeztünk Garábra, és most egy Matrix típusú bemutatás következik. Gyors orvosi vizsgálat, utána mehetek a méregtejtő programra. Köszönöm! Ez az épület az, ahol aludni szoktunk, és elszállásról vannak az itteni lakosok. Tovább haladva, kérem szépen, gyönyörű a környezet, őshonos fák vannak itt, mindenféle, nem tudom elmondani, hogy milyenek. Hátul vannak az állatok, tyúk, nyúl, juh, és a vadmadarak és a vadállatok. És ott szemben látható az az épület, ahol nem sokára be fogok térni szaunázni. A program úgy kezdődik, kis bemelegítéssel. Fejkörzés, kis rugózás, toljad! Ez a pityú. 20 perces bemelegítés után 10 percig eltűnünk még egy kicsit tovább, és amikor kelesen bemelegedtünk, akkor elmegyünk, bevesszük a vitaminját. Rengeteg zöldséget kell, hogy fogyasszak, azért, hogy létrejöjjön a tökéletes méregtelenítés. Táplálékkiegészítők és zöldség. Rengeteg zöldséget fogok fogyasztani, olyanokat, amit otthon nem szoktam annyira sülni, csak ritkán. Miután megettem az összes napi zöldségemet, bevettem a táplálékkiegészítőim egy részét, ezután elmegyek szaunázni. Kicsit sok szaunát kell csináljak, de én ezt nagyon bírom, mert nagyon szeretek szaunázni. Most bemegyek a szaunába. Ki vagyok meleges? Kész, jó. Hú, de lassan utána. Gyertek utána. Megérkeztem a szaunába. Hát kérlek szépen, itt alul a gyengék ülnek, a vadak meg fönt. Ide vad vagyok. Lehet ülni. Feküdni. Állítólag a legegészségesebb, lefektem, kicsit fölrakom a lábamat. Így az egészséges. Úgy és nagyon szép a kilátás, a kertre nézek ki. Majd kintről megmutatom a kertet, de nagyon szép. Állítólag van itt egy kakas a kárész. Meg szeretnék vele ismerkedni, megyek is. Letelt a szaunaidőm, amit minden nap csinálok. Nagyon szeretek szaunázni. Már lassan vége van a méregtelenítésemnek. Hú, de erős vagyok, de megyek a kertbe. Ciao. Szauna után lejövök a kertbe. Oly de szép ez a kis kapu. Bemegyek. Nagyon szép. Nem tudom ki csinálta, de gyönyörű munkát végzett. Jaj, de szépek vagytok. Gyertek ide. Tubiszáim. Kárész a kakas, nagyon szép. Van egy csomó tyúkja. Vigámista vagy, így van kárész. Nézzétek meg azt a kis színhedet. Megetetem őket. Így szauna után meg szoktam etetni az állatokat, meg összeszedem a tojást. Megtaláltam az állatoknak a takarmányt, vetek nekik egy pár szemet. Gyertek! Gyertek, egyegessetek. Minden nap tojnak nekünk friss tojást. Nagyon bioélelmiszeren nevelkedem. Kárész, mit csinálsz? Ha te elveszed tőle, ne még. Összeszedjük a mai tojást. Hallga? Ez egy vadmadár volt. Ezt tojást tojtak már ma. Ez gyönyörű. Jaj, de szép. Mert fölviszem. Ebből lesz a vacsim, nem adok senkinek. Hoppá, raszkajuhok. De gyönyörűek. Hé barátom, gyere csak erre fel, elég volt az. Vannak nyulaink.
Luszikám. Nem tudom, hogy látszódnak-e. Erre rá kell, hogy fókuszáljál. Micsoda kis helység van itt. Erre fókuszálj már erre a kis fehérre. Jó, úgy hívják, hogy ribizli. Ribizli, gyere! Most egy képzavart fogtok látni. Állítólag a nyuszi tolja a tojást. Ez most ezen a képen látszik. És jaj, leesett és semmi baja nem lesz. Szép kis ribizli. Na jó, menj vissza anyádhoz. 5 tojást tojt máma, 4-et megeszek. Van egy csomó nyúlunk is, kérlek szépen. Hopp-hopp, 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 még van 3 tojás. Ez nagyon szép hely. Ide bújnak el a legjobb tyúkjai. Ennyit már meg se tudok enni. Hát kérem szépen. Most fölmegyek a zsákmánnyal és megcsinálom a vacsorámat. Ez gyönyörű. Jól érzem itt magam. Ne gyertek ide jól érezni magatokat. Egyedül akarom magam jól érezni. Egyedül akarom a tojásokat megenni. Na jó van, tártok. Megyek kajálni. Ho-ho, ho-ho, ilyen nagy ez a kert. Ilyen. Jó etető itató. Itt szoktam verseket írni és meg ilyeneket gondolkodni. Azt nem szoktam. Verseket írni. Jól nézek itt ki, akkor itt maradok. A zárszóul azt szeretném nektek üzenni, hogy aki teheti, jöjjön el ebbe a kellemes környezetbe ide méregteleníteni, mert szerintem minden embernek szüksége van rá, mert nem tudják ugyan, de minden nap mérgezik magukat sajnos. Ezzel mindenféle mindennel, nem is akarom kimondani a nevüket, de nagyon veszélyesek. És egy az, hogy itt egy olyan környezetben vagyunk, ami már maga egy élmény, plusz az embernek megadja azt az életérzést kb. Ami kiskorában volt benne. Tehát ez az egészséges, boldog emberérzést érzek egy ilyen program végeztével. Szóval ezt azoknak mondom, akik ugye megnézték, annak ellenére, hogy mondtam, hogy ne nézzék meg, de szeretettel várunk benneteket, gyertek ide Garábra. Pápá! Bolygóról hallatszik ez az ének, de holnap újra felkel a nap, és szikráznak megint a fények, mert a holnapban ott vár már ránk ez a gyönyörű élet. Legyen neked is a barátod egy gyönyörű világ, ahol minden megy.